Ízes puszedlű ízű fibershake. Igen, ez az új limitált ízünk, a Winter Cookie. Ez egy igazi bekuckózós, enyhén gyömbéres, fahéjas finomság lett, a beltartalom pedig a szokásos fibershake minőség, tele fehérjével és rostokkal, és már egy igazi prémium termékről van szó. A mesterséges édesítőszereket, mint például a szukralóz, pedig messziről kerültük. Érdemes elmerülni a részletekben, mert a csomagoláson elrejtettünk 7 Londonra jellemző cukiságot, aminek a következő hetekben még fontos szerepe lesz. Ha pedig a másik téli ízműjét teszed, egybefüggő téli utcaképet fog kiadni. Mert a sékeredben van alig tej, ha kevésbé édes végeredményt szeretnél, akkor pedig fele víz, fele tejet használj, mert bele a fibershake, egy határozott rázás 10 másodpercig, és már kész is vagyunk. Na nézzük. Az illata már most megcsapott, nagyon kellemes, gyömbéres és fahéjas. Nézzük, hogy milyen az íze. Ez... Nem tudok dönteni. Szerintem idén mindkét limitált ízt nagyon eltaláltuk. Ha szeretnéd kipróbálni, akkor irány az activatefibershake.com, a Monpark, vagy pedig az Allé. Hajrá!